még egy 5 perc, jó? Addig is nyomjatok egy lájkot, a megosztást esetleg.
Szevasztok! Hát sziasztok, üdvözlök mindenkit, bocsánat a 13 perces késésért, sorry. Most lesz kész a kajcsi, meg ilyenek. Aztán rég volt már Witcher 3, ezt az egyik kedvenc nézőmtől kaptam, Fischer Zsoltitól. Szia szakember, szia Tamás, szia Nika, szia Kata, szia Tamás, szia Dark Shadow. Akkor szerintem nem is húzzuk tovább az időnket, hanem akkor folytassuk ott, ahol abba hagytuk. With my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Persze, Mávnál dolgoztam 2,5 évig, jaja? Úgy bizony. Oh my god. Ez is pahac.
Úristen, mi ez? Oké, és nem múlik. Amúgy meg igen. Ezek engem is megfektet, gyerekek. Tehát, fogjuk rá itt a reményből. Ó! Ezt láttátok, hogy nem bírt magával az ajtó? Összejandráindet meg kell. Honvágyam van. Nekem is honvágyam lenne, ha ilyen fejemre lenne, mint neked van? Tehát jó kell. Még nincs, a héten lesz megcsinálva. Nem akarok gyorsutazni. Mert katonával is akarok beszélni. Hol lett a lovam? Gyerekek, ellopták a lovamat. Dick itt van! Keszeg! Te ló! Te keszeg! Move it! That's it, Roach. Ez az keszeg azt mondja. Gyerünk, vágtass! Kérdezd meg a vadászt, ott talált rá a holttestekre. Megkérdezzük a vadászt. Dick azt megint fúrnak. Bassza meg, hát, már bocsánat, ilyen nincs. Kings do the fighting. Peasants do the dying. We'll eat local grass for them. Erre kell meg gondolom megkérdezni a vadászt. De nem akarjátok már felakasztani magatokat? Amúgy, kedves kutkáló emberek. Derült nap, derült időnk van, közben megfúrják az ereganyjukat. Ja, elvileg derült, de jó van. Nem szeretek a witchereket. Good woman, is this the road to Vizine? Anyone home? Must be out hunting. Oh. Csak lábnyomok. Trail's fresh. Mislav just left home. Friss lábnyomok. Come on. Én kérdezzük meg akkor a füves asszonyt is. Az asszony nagyon füves lehet akkor. I think those plums are wreaking havoc on my gut. Ne fárasztjuk szegény keszegünket. Geri, azaz, amúgy... Az indexképen? Igen, én vagyok. Bad time. Not at all. Dehogy, Hand me the add a bag of kódos tickets. füvet, azt a... Red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, Jó, but I know a bit. De For tudok instance, egy that más, beggar takes például azt, poisonous. In large doses.
Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. De hogy hívják a lovat? Griffin do that to her? Talina. Yes. Attacked Hogy her at tudtam, night. She hogy a was Griff walking in the woods. bántalmazta ezt a At csajt? night? Through the woods? In Nem is wartime? Facebookon? Melyik Meeting a boy. képre gondolsz The attól young, függ? you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling Így in van, the skull. Andrés egy színész. Így Nothing bizony, my de bros can do to help. én egy rohadt színész vagyok. Megadom Griffet, nem lesz több áldozat. I've agreed to kill the Griffin. No more victims after I do. There will be, of course. With the griffin gone, others will kill in its stead. Monsters or men. Valószínű emberek. So what do you think I should do? Ja, nem. Ply your trade. Dolgodat csak ne hívd, don't hogy think you bármi can change anything. változtathatsz vele. Hát így most világváltoztatáson megyünk keresztül, mók. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. Oh Ez yes, egy hetes the hulla. griffin. De kis Might have rendesek. guessed. Mint az egy hetes I was hulla. thinking, a few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a Akkor witcher. milyen a live? Jó megy, vagy van valami Who now can probléma vele? afford Azt the bounty on a létszésíjetek griffin's már. head? Akik Captain majd dislike-ot Peter nyomtak, Sars, azoknak nem something. tudom mi bajuk van, de Ah, good to know the black ones are looking out for yeah. our welfare. amúgy meg kajakra. Péter kapitány már csak ilyen. Doubt Yeah. Emperor Amir cares about you, but this captain just might. Seems like Just a a decent man. man. There are no decent men in the army. They're only orders. Csak parancsok vannak. Not from here, are Nem you? vagy ide valósi, ugye? A lot of bitterness in Sokan you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. Éli az életét. True. Semmi közepén vagy csaja. And you're in a hurry. Te pedig sietsz, mert csak haza. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Használni Witcher ezérkédet a vadász megtalálásához. Ha valami küldetésed frissül, értesítés jelenik meg róla a képernyő bal oldalán, tehát ott a térkép alatt. Ha a frissített küldetés nem aktív, nyomd meg a V gombot az aktiváláshoz. Nincsen, mert látod, ilyen szar. Látod? Ilyen szar. De akkor lesz facecam is. Na, kösz. Csak ahhoz mindig kimegyek a képből amúgy. Szia Zsolti! Pacsi! Ott van, látod? Az a neve a lónak. Látod? Az a neve a lónak, hogy keszeg. De nem tudom mit kötsz Kata, de nézd meg, az a neve, hogy keszeg. Összelúgtaljuk magunkat. Ó, ott egy Andrés. Ez nem az a kapva, jó? Na szóval... Összeszedtünk mindent, azt hiszem. Van valami inventorink? Van! Zsír!
Utazótáska. Itt láthatod a birtokodban lévő egyéb tárgyakat. Használj szűrőket bizonyos típusú tárgyak megjelenítéséhez. Tamásnak Ferda hajlamai vannak. Amúgy meg kajakra. Statisztikák. Eszköztárfülek, ezen a fülön láthatók a küldetés tárgyak és más kategóriában nem illő holmik. Eszköztár, ezen a fülön láthatók az ételek és a keszek tárgyai. Tehát a lovacskámnak a tárgyai. Aztán ezen a fülön láthatók a fegyverek és a páncélok. Nagy és kicsi tárgy leírás közti válogatáshoz nyom meg a görgő gombot. Itt erre részletes, hogy Geráltnak valamely ruhadarab. Az önnézet opcióval olyasmit is felpróbálhatsz, amit még nem tudsz használni. A telepményen és a semmigyének megváltoztatása. Karakter. Ingyen a Witcher főzetet, de ahhoz, hogy használsd el a fel kell szerelned. Főzetek, kattints a főzetek főre. Igen, húzd az italt valamelyik főzet helyére. Ez az. Farkassóra főzet. Átmenetileg kettőre csomagolj az összes tárgy követelmény szintjét. Oké. Tárgykészítés. Ez egy levél volt. Ez a kaják. Fákja. 26, 81. Jesus! Nem is tudtam, hogy ilyen jó vagyunk. Milyen 7, 10 mi van? Tamás hang vagy, amúgy meg. Na menjünk, keressük meg a vadászunkat. Egyébként nem. Mi bajod van, Keszeg, rohagyj meg! Fussál! Akarom mondani, ügessé! Azokért majd visszajönk ezekkel a dolgokkel. Aha. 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 You, Ms. Csak Love. megtaláltuk a vadászot. Hear that? Gratulálunk, Kata. No, wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. Találtál nymf? Nem tudom mi az. I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. De mindegy. Where'd you find them? Mert nem tudom miről van szó amúgy. Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. De kis flögma. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Hát itt van lent a Will you help? csöt. That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Oda. Nagyobb a Hát Sure, Griffin's not going anywhere. No, dogs might though. So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now. Since the war started. Soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. Volt kutya. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in Megint volt scabies. kutya alkat. Too late. Attacked another one.
Beszélj a vadásszal. Hol a vadász? Állj meg, Mó! Állj meg, Mó! Dieter. You know him? Ismered? We Együtt served at the szolgáltunk Lord's az Manor úr together. kastélyán, ahol most a Where the feketesek Black Army's táborozik. encamped now. Ő lovász He volt, was a én meg stable hand, I fővadász. was the Lord's hunter. Milyen kora német? Lovász, meg That was fővadász. before. Szia, Well, Cseka! A Szia, long time szia! ago. Üdvözöllek abban a kis szerény lájvacskában. A Nifgaridály... Azt én nem tudom kimondani amúgy, de semmi baj. No, not at all. No, akkor... Can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffin, know anything about it? A Witchert! much. Szia, Not my kind of Zsolti! game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care. I walk silent through the woods. No griffin can hear Persze, me hogy nor lehet. spy me. Kutyafajt, kutyazsír. Na, menjünk. Run, Roach. Na, a vadászt kéne követnünk. Not so fast, Roach. Lugos szarvas, gyere csak ide! Szegény szarvas. Majd oda hívjuk a pacikat. Kis pacikat majd oda hívjuk. Keszeget. Keszeg a ló. És most kötök. Célpontot nem talál. Ja, oké, mehetem. Twas here. Dig de bugos ez a ló. Szia, One Dodge. lay there, by the stump, headless. The Vagy other hung from adó, a branch, vagy radó. gut splayed, Hol stretching van itt down to... Dodge? Nem tudom. Azt hiszik, hogy ha te itt vagy, Kata, akkor ő is itt van. Watch out for yourself now. Tamás hang vagy tiszkát kicsapni. Na várja. Vigyázok. Vigyázok. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Szerintem te vagy, azt csak többi. Hope you're Amúgy right. meg lehet. Good hunting now. Good hunting now. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them. Ground's black, saturated with blood. Kiemett vértől. Menjünk. Dodge-ol szokott menni. Hát, hogy tudunk craftolni majd valamit egyszer. Ügyselérzékek, Mó! To the huts! Az lenne az? Nem. Ez nem az. To the huts! Move it! Come on now. Már hibás profiába, akárhol, nincs mit rejteget, minden nem az valójában én vagyok. Aha. Értjük. Who knows what the morrow will bring?
Persze, ott meg át tudsz menni. Yellow. Let's go. Akantás így. Slow now. Watch what you walk. Move it. Kings do the fighting, but peasants do the dying. Whoa there, Roach. Kezdtek. Mi csodát? Mi? Szedjön belőle, sosem látom, hogy mennyi kell belőle. Szia Zsombor! De hogy lehet egy lónak olyan nevet adni, hogy keszeg? Di, teráró! Mondom, di! Fussák, keszeg! Ügyessé! Most a méreggel fogjuk kinyírni? Tábor? Nem, valami olyasmi egy tábor. Vannak utálók, hát ez van. Ott mászik egy nyúl. Ez a farkas hangocska. De ezek csak farkasok szerintem. Szervusz Hagan! Kapitány! Szia! Ennél már nem tudom megvizsgálni őket. Ja, erre gondolok. And deeper, heavily armored. Nem láttam sajnos. Guardians probably. Let's go. Whoa. Kedves keszeg. Take it easy. Giddy up. Várjál, mó. Keszeg. Siska virág.
Aha. Se? Mi az a se? Ezek fölfele másznak, nem? Közeli. Hát kösz, hogy közeli. Azzal ki vagyok segítő, hogy közeli. Griffin's nest. What remains of it, at least. Corpse is a couple of weeks old. Still alive. Nem is látod, nem is kell megölnünk a Griffet amúgy. Took a long time dying. Ez a Griff. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Zsolt game. Itt vagy a chaten. Zsolt game. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. A hím bizonyára szomorú. Az elképzelhető. Thick shaft, dense barbs. A royal Vastag griffin. száz, sűrű helyzet. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir. Zsolti, akkor vedd fel a kapcsolatot Rókamesterrel, jó? Zsolt. Amoktav is küldi tárgy. Használatos. Alkímia. Ja. Tárgykészítés. Bőrdarabok. Oktatóanyag, griffek, és tudunk olvasni a griffekről. Aha, és akkor szintet léptem, és akkor mi van? Semmi? De! Van egy pontunk, amit el lehet költeni valamire. Gyors támadás. A felmen eredetül a másik tovább, ez ponton harcon kívül, az álkolyát. Ezt tudom használni? Ez jónak tűnik.
Az a ló, az mindig ide teleportál. Várjatok egy pillanatot. Nem vagyok pofátlan sem. Run, Roach. Roach. Beszélj. Jó, beszélnek vele. Nagyon kis zene szól amúgy. Mennyi gyógynövény van? Ezeket mind le kéne szedni szerintem. Slow now. Whoa. Go, go. Who told you that? Chetty. Listen carefully. You're never to sing that rhyme again. Never. Talál a fordítókkal. And you're not to play with Chetty no more. De szállj már föl a paripára már. Chetty's my best mate. Chetty's a little fool who'll get us all killed. Dolgozol, hát ez dolgozol. You'll regret it, Trees again. Szigi. Good man. Freakish fields that the other side of the Lad river. went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby. Good lad, Started Mr. poking Witcher. him asking. Though he... Yes, yes. This. Yes. What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two witches? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? És hogy megy? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Tanok a helyzeten. Got the Meg van a buckthorn. homoktól is. Szimatol menni fog, mint a karikacsapás, erős az illata. More like stench. Inkább a City bűze. boy. Városi Rotting fiú, meat, rothadó hús, manure, trágya, úgy piss, megszokott standard illatok smells of the voltak. Az countryside. biztos. Remember Tredegar, Emlékszel? hunting that zoogle in the trash heap? A trágya, de You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing El that is up? felejthetném el. Fine. Jó, ha If mindenki everything's ismer, ready, vissza say is the jött, word hát and we'll valami. get to work. Later, Vesemir. Nem, viszlát. Viszlát, mester, viszlát. Yes? What is it, Wolf? Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun? Yes. Well, that was Igen, more bár than több a közönséges fiend. megszállodna, hogy is What was that hívtak az bastard's épot, name? Dugan? Drugan? Vagy And ennek the könnyű soil a light föld. upon him. Things used to be simpler. A dolgok régen egyszerűbbek Monsters voltak, a were szörnyek bad, voltak, humans rosszak az good. emberek, a jó Now, volt a feje tetejére Everything's all át. confused. Ott el Used to tudom be képzelni, exactly hogy the itt igen. same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. See you later, Vesemir. Yes? What is it, Wolf? Been busy with the Griffin contract. And? I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already. Találtam is On the egyet, side of the patak oldalán van egy stream. mező There's és fields in egy the liget, grove. rengeteg a helység, Plenty of messze room nem and senkinek far elég. enough so no one will get in our Akkor way. legyen ott! Csit-cset, Good. kapjuk Be el! there.
I betű. Mi a? Backspace. Szükség alaphoz, alkalmi feladatok készítése. Olajok, bombák, alkimiaiak, alkohol. Melyiket kellene csinálnom? Ezt. Janika, még itt vagy? Page up. És akkor gondolom... Siskavilág... Virágtérkép... Jelenlegi feladatra ugorhatsz, ha a tab lenyomását térkép gölte, az nagyon gombatom, hogy ezért. Akkor ez az eltekedéseket fel kell tudja jelzi. Jó. Elérhető küldetés, elérhető küldetés. Ez mi? Jós ember. Felderítetlen helyszín. Nagyon kevés a felderítetlen helyszín, az az igazság. Hol vettek eszek? Cicus! Cica! Menekül! Whoa there, Roach. Na, keszeg! Slow now. Whoa. Meg van a riva, a gyerek körbe-körbe ugrált úgy, de semmi baj. No para. Pattak aranyló hullámozó, gabona szép hely, tökéletes rajtaütéssel. Csak meg fogják ölni a keszeget és írni fogok. Let's start. Wind's good. Bait's scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. Gyere, nyírt fel karat fogunk lapítani. So tell me, once we find Jennifer, what do we do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Cairmore. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's close to Pontar. Puts them maybe a week's march from Cairmore. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Talán lehet, Might hogy bring a vendéget is guest. hozok. Na, elkaptuk? Nem, most fog jönni. Te szép madár vagy, orr, Sanyi. Sanyi a Griff. Már ugye férfi, mármint hím, tehát legyen Sanyi. Kártya nyertem itt a futkostán, jó, ugye, azt hittem, hagyományos iskolához tartozol. A witcher with a crossbow? We breaking with tradition? Stop talking. Got a Griff is to kill. próbálunk leverni. Szerintem Griff fog engem leverni amúgy.
A lovam! Mit keres ott a lovam? Agni. Gyere vissza! It's about to dive. Gyere vissza! El kell kapni, meg köcipózni a Griffet! Gyere ide, te Griff! Gyere ide! Meghalt! Meghalt a Griff, úristen, megöltük! Not bad, not bad. Though you could stand to improve some things. Man spends his whole life. Sose késő, hogy az ember valami újat tanul. Not Az a biztos. witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that De later. velünk is Take the a Griff Griffin's head fejét to a the black. feketének. Already our horses. Készítem a lovakat. De Meet most me csak at the vigyem el a fejét! Úristen! Hogy viszem el a fejét ennek. Mérsult, Griff tojás. És ott maga a trófeánk. Jó, nem mutatta. Ott a Griff fejünk. De először szedjük össze ezeket a gyógynövényeket, ha már itt vannak. Sose szedjük őket össze, aztán meg... Nézzük már meg a Griffet. Szépen lenyested, fotel, hallod? Szépen lenyested. Itt még nehézkes az irányítás, Place of power should draw from it. Adj Lidit! Sajnálom, ezt muszáj. Ne haragudj, Paci! Pati Maci, ne haragudjál, kedves. Mit tudom én? Köszönj! Slow now. Hey-ya! Szegény keszeg. Run, Roach.
Őrzött ki. Szállj le! Ezt megkaptuk. Hé, keszeg! Farkas meg, farkas meg. Farkas meg. Azon bomba volt. Jó, mehetünk. Dia! Azaz, dia! Hagyjuk le a Griff főnket. Figyeljétek, hogy nyomják a fekvőt, hallod? Ők nyomják. Ők nyomják le a talajt. Hey. Oh. What the hell is Szia, this? Köszönöm szépen, hogy benéztél, gyere máskor is. You take me for a blind man Vannak, or a hogy fool? bolondnak This nézett brain engem? is Ez a rotten. gabona rothat. I didn't know. Rothat a gabona! Tehát a bolondnak a fenébe sokan okultok. Military Codex, Article 2, Haditörvény Section 3. második For the paragrafus delivery 3-as of cikke defective goods, használatlan javak 15 lashes megszolgáltatása with a 15 knot. Make it korbácsütés. so. Úristen! No, by the gods, no! Tudták, hogy Witcher vagyok, aztán tudták, hogy elkapom őt. Meg lett cipózva. Megöltem a Griffet. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time. Under my nose. Egész végig Might have egy said nap so. lovagláson Yes, szól. I might Ja, have. mondhattam volna, de akkor nem ölted volna a But he Griffet. would not have killed the Valamit Griffin. valamiért. Tit for Mekkora egy kis izé amúgy. Halt! We are not done. Még nem végeztünk, yours, ez az this aranyatjétek. Nem akarom, hogy azt mondjuk, hogy I nem would fizet. not want you to say A you legkép were benneteket inadequately rendesen. compensated. Gazdagok leszünk, gyerekek! Elvesz. De ne! Én nem akartam menni! Szia Róka, köszi szét! We have much work. Dig. Na. Na szóval... Bazza. Ezt nem szabadott volna. Menjél van amerre, ne létszik. Azt nem lett volna szabad kirabolni őket, la la la. Come on. Te ló, te! Ez a játék nagyon szép amúgy, ez olyan fenomenálisan szép játék. Szerbusz Róka! Még egyszer. Üdv néked, megkeresett téged Zsolt Game. Whoa! Down sits in the old oak tree. Slow. It's raining, it's pouring, and we're here snoring. He must have Ne akarjál már annyi izét. Come on now.
Take it easy. Giddy up. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. Time we were on our way. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. Just it's once. What happened to the lilies? Took them down. Took them down? To hang a golden sun there now? I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. Az felsősen tudom, hogy bármilyen emészti a You know lelkedet. shit. They hang my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Felakasztották, Nilfgaard's no place for mint egy kutyát azzal. that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Leave me be! Recognize this medallion? You know what it means. Back off. You all right? Szegény csapó. They say witches steal young'uns. That true? What the Emperor promise you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. Ebből verekedés lesz. They won't back down now. I can see that. Na, kapjuk szét őket! Ennyi? Ennyi szétkaptak őket. A feje! A gyerekek a feje! Eltűnt a feje! It's all right. It's over. Leave me be! Get away! Azt hiszi, hogy őt is meg akartok ölni. God save us! Be gone, and don't ever come back. Távozz, és soha többet ne gyere So vissza. much for not getting involved. Come on, let's go. Eddig tartott a kimaradás. Kimaradásunk a dolgokból, a dolgok történetéből. That brawl, we didn't start it. Úristen. Excuses, excuses. You've not changed a bit. Itt van, akit kerestünk. Yeah. Nem, most össze-összepörgetünk. How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I Nem might lehet have rád waited írni a until you Zsoltirókat, found csak me, mondom. but... Well, you know me. Patience has never been my strong suit. Megtaláltuk a csajszét, akit kerestünk. Good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no.
Ez elvileg a fő karakterünknek a nője. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. Ajánlatot akar neked. The kind one can't refuse. Olyat, amit nem lehet visszautasítani. I didn't, though I could have. Nem utasítottam vissza. Fine. Guess I'm willing to hear him out. The Emperor of Nilfgaard, Lord of Metina, Ebbing and Gamera, Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. Mennyi császár, meg királynő, meg mit tudom én, mekkora nagy ember. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Na még elmászunk oda. Horgona és egres teljesítményt értél el. Mégis milyen szép a játék egyébként. You know, I had a dream about you recently. Knowing you, it was probably filthy. No, that's good. Just the beginning. But then... But then? Úristen, mi ez a támadás? Na, ez a történet egyre érdekesebbé kezd válni, amondó vagyok. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. Vigyázz! Vizma megszállt nVidia a fővárosára. Ez is mekkora egy nőfanó amúgy az a karakter is, gyerekek. Nézzétek meg! It must suffice. Megjárja, azt mondja. Thinkemere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair. Tetwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch.
What's wrong with my beard? Közben, hogy elfogadjuk a küldetésért származó jutalmat. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. Fogadjunk, hogy el akarják vágni a torkomat. How goes it? Preparations for the audience proceeding as planned? Yes, General. The gentleman will be igen, tábornok az út, less többé-kevésbé szalonképes. Who's this guy? He a barber too? No. Morvran Voris, commander of the Albert Division. Yennefer's escort. They were my men, all of them. Indeed, were. For none have returned to Vizima, have they? I truly wonder what happened on the road yesterday. Perhaps you could enlighten me. You have time. And a razor to your throat. Your men died in battle, as soldiers tend to. I see their fate does not trouble you overly. True, but I'm guessing the fate of those whose country they invaded didn't overly trouble them. Nordlings. We can bathe you, shave you, and clothe you, but teaching you manners, that will be a challenge. Nice meeting you too. Done. Shall I shave him once more, against the grain? No. He himself is very much against the grain. That's enough. Farewell, Witcher. Or rather... Nem szeretnek minket, Witchereket, úgy tűnik. Good. Now the gentleman may dress. De rendesen megengedik, hogy felöltözzünk. Hogy komolyan mondom, hogy oda ne rohanjak. Hozzájuk, aztán adjunk nekik egy-egy taslit, hogy de rendes vagy, megengeded, hogy felöltözhessék. Sadly, I did not receive exact measurements. If the garments chafe, our tailor will adjust them. Where are my clothes? Where they should have gone long ago, with the laundress. They will be returned to you after the audience, clean and starched. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Na, melyik ruhát válasszuk? Válasszunk kucit. Ah, nem. Mindegyik ugyanúgy néz ki amúgy. Aha. Aha. Két képességpontjunk. Gyorsan vagy sebzése. Aranypont gyarapodása 1%. Nem tudom. Pillanat, nagy gyerek kukszok. Csak bezártuk ablakot. Aztán mi van még? Megnevez, hatóság, jövet.
vezet túloldalad a golás határőrtékának megjelenéséhez. És tanácsozását. Én... Buda csinosak vagyunk, mó. And they say clothes do not make the man. Does the outfit satisfy the gentleman? A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes? It's a saying. Szétborotválták a fényeket, csak egy szólás, hogy milyen alapozás az óromra. No need. The gentleman's complexion is light enough. Ki hitte volna? The gentleman is to stand before the ruler of the north and south. I must confirm that he knows how to bow. Confirm away. Please watch. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Wrong. Rossz. Once more. Még egyszer. Leg extended. Láb, karok, testmellet, fej, leszekezve, államelhez. Chin to chest. The gentleman will rehearse. Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. The gentleman will address the Emperor only when asked to, and using the appropriate title. Your Arch-Magnificency? I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the Emperor might not share his disposition. Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. Elmentünk oda. In grimi et art ketzer. Duifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bow. Your Imperial Majesty. Arer ep the orde. Velian namen, vatkan favort. Ha. Szia, Corsair! Szia, köszi szépen! I thought you bowed before no man. Didn't want to disappoint the Chamberlain. We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. A wild hunt pursues her. You will find her and bring her to me. How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than your customary receipt for a contract. Considerably more. Hol a 10k, mit ígértél, Tamás? Információ kell, nem motiváció. I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks. She'll be hard to find. My corps of spies will help you. Count on them and my army should the need arise. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished.
Mererid! Take him to the sorceress. Ez egy nagyon jó játék amúgy. A sorozatot sajnos még nem láttam, de az is biztos rohadt jó. Ha a játék ilyen, akkor a sorozat milyen lehet? Follow me, if the gentleman pleases. Please keep close. There are many honorable guests in the palace, whom the gentleman disgusts. Need not bother. Akkor menjünk tovább. In the morning, and it's past noon. Calm yourself. What? Do you know who you're talking to, soldier? I'm Herivard II, Prince of Elanda. Not only am I made to wait here like some supplicant. Most nem teheted ezt. De miért nem tehetem ezt? Aha. Én hiszek neked, haver. Halomesteri, hiszek neked. In red renegat, en selfie den kaste, esse plenten not make. En selfie den sigyan. Kasper ken to belden. Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. That quill sharpened yet? Yes? Then transcribe. The true author. Push him. Geralt, that tunic. You look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Akkor jó. Now do you understand why I'm a at minőségre nem kaptam még választ, hogy nagyon rossz-e, vagy ugyanolyan, mint volt, hogy fogjuk rá kategória. She's really back? No chance he's mistaken? Look. That's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. So they're our agents now? My, you've clearly settled in quick. Geralt, don't twist my words. I know who Emir is. He started this war and its bloodshed. He had my friends killed. But I haven't any other choice. So please, let's not belabor the pros and cons and instead focus on finding Ciri. All right. Emir said the Wild hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You You see, I've spent months searching for Ciri. Using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me. I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. I've sensed them on my trail, hunting me, for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt, before the Wild Hunt does. So where's Ciri been seen exactly? In two places. Velen and Novigrad. The trail in Velen is most promising. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords? Secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun. Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors. But there you will have the help of our mutual acquaintance. Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do?
I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently. It blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Troll. Join me there once you've learned something. One thing before we go. Why didn't you contact me? Didn't need me? Didn't even want to see me? I didn't want to spoil things. I'd heard you and Triss made a great couple. Yen, I'd lost my memory. Really? That's your excuse? Let's drop it, all right? It's not what you think, or it helped me understand how much I love you. I don't wish to hear it. Any of it. Ideje indulni. Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Velen, get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback, as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. Good luck, Yen. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me, in one piece. Come back to me. I shall be waiting. Hoppá, mekkorát adott neki, láttátok? A shame I have no sweat. How might I serve the gentleman? By returning my things. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah. Mention something of the sort. So long. The Emperor shall guide us straight to Novi. That's cool. Va fort! Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time nem ez volt a legfontosabb dolog, hogy Vizimában történt oda a Witcher, azt is megtudta, hogy korábbi Videns visszatért hosszú útjára, ráadásul veszélyben volt. Veszélyben vagyunk, Úristen! Mi a veszélyben lévő emberek vagyunk ebben a játékban. Mindenki az életünkre akar törni, valószínűleg. Velen Észak-Temeria. 5 nappal később a beszélgetésünk óta. Hát akkor ez a küldetés, hogy találjuk meg a mit tudom én kinek a lányát. Pedig én is itt voltam és figyeltem. Ide akasztatták föl a csúnya embereket. Te szép marja vagy. Meg ez a fa, gyerekek, ez annyira csodás ez a fa. Meg egy tökéletes indexkép lesz. De miért cipéljük magunkkal a Griffet? Amúgy azt nem fogom megérteni. Mentés... Most nem tudod elmenteni a játékot. Akkor egy pillanatot kérek tőletek, jó? Egy szerény pillanatot, és akkor folytatjuk tovább, jó?
Lester. Lester. Sziasztok, újra itt vagyok. Csak egy kis pillanatot kérek tőletek, jó? Csak folytatjuk tovább a kalandjainkat. Rendi csak? Egy... Másokban hoztak. Arra, jó. Nem hoztak tök főzeléket, de bolond Tamás. ASUS. Olyan fontos ez a fékkam?
Na jó, itt van a fékkam, gyerek kukszop. Nem hívod ide Csanikót? Olyan unalmas nélküle a livestream. Keszeg, nem tényleg jobb, hogy live-ban van facecam. Move it! Come on. Come on. Meg is murdelt. Segítségé kiáltanak, menjünk segítsünk nekik-e. Unbind me before the next ones come. When they come, I'll tend to them. Meanwhile, let's you and me chat. Like to know who I'm untying. Én is szeretném tudni, hogy kit oldozok el amúgy meg. John Verdon. Served in the 10th Maribor Division. Long way from your army. The army don't exist no more. Black ones smashed it to bits. I scarpered off into the woods just before that happened. Joined a group of refugees. Fucking bursting with patriotism they were. As soon as they learned I'd abandoned Temeria in her hour of need, they beat me down. Tied me up like a turkey, left me to the drowners. Fine, I'll help. Oh, thanks. For a minute there, I was almost sure you'd leave me to die. I'd like to thank you somehow, but I've not a chip crown to me name. Szia, Anikó! I'll take the loss. Mi nem kezdődik a Péter stream, addig jöjjünk itt össze, mit szóltok, aztán átmegyünk oda hozzája amúgy. Addig szedünk Karikónak virágot, jó? Itt a keszegem, Anikó! Run, Roach. Hey-ya! Ó, te! Teljesen... Take it easy. Low! Ez az, low! Strangers coming! Run for your lives! I'll not give her up, not on me life! They hear her squealing.
Lő. Beszélgessünk a csapossal. Looking for a man. Goes by Hendrik. What do you want with him? Want to talk to him. What about? Give me a bottle of something strong. Megint bajba keveredtünk, úristen. You gotta go. I'll open the back way for you. Haven't finished my drink yet. Nem ittam még meg az italomat, Mo. Innkeep, vodka. Kocsmáros vodkát. Who's this? Brave warrior looks like. Got two swords, see? Oké, Sanikó, odaadjuk neked a sört, jó? Várj egy kicsit, most problémába keveredtem, jó? Kettőt jöhet nekem is. Jó, akkor megy neked is egy. Gonna say who you are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? Én egy Witcher vagyok, aki az életedért jött. I'm a witcher. Heard you wondering about my swords. Well, one's for monsters, the other for humans. Only got one prick, though, in case you're wondering about that, too. Don't touch him. Don't even look at him. Worse than lepers, that lot. De kis kedves. Action once. Killed a half dozen. Blood everywhere. Freak didn't even show a drop of sweat. Got the stench of corpses on him. Ez is bőzlik a hulláktól. Want a rest? Come with me. Or the bench you can use. Virágot a virágnak. I step in the hut, and there's the bumpkin with what looks like his son. That's on the pretty side, I think to himself. Thanks for not starting a row with those swine. I don't generally poke my nose in other people's business. Looking to stay the night? No. No. Mindjárt megyünk szólni még virágot. Kellenek a főzeteimhez. Don't know where that is. Other side of the hill. A dom túloldal reggel fura fényeket láttam arra felé, talán a császáriak fosztogattak, hogy ki tudja. Anything else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Shacked up with a widow whose husband was stabbed. Nálam húzta meg magát, akinek a férjét egy falat kenyérre jött. A bána emberi nem szereti. He stays out of their way. Always seems to know when they're Ő coming. maga tudta, ő maga bizony tudta minden egyes mozdulatát. Azt mondom. Nevezzük el a lovat Anikónak, át lehet nevezni a lovat? Hol van a lovam? Itt van a lovam. Oh. Most nem teheted ezt, most nem teheted azt, most nem tehetem amazt. Üres cseresznyésótka. Dicsák! Cseresznyésótka! Kértek? Szükséges összetevők, támadás erejé nekrofágokkal szemben. Ez nem tudom mi, de rendben van. Nyeregtáska. Kéne menni neki valami nyeregtáskát a lónak. Ennyi, csak ennyit van? Mennyi legyen? Mennyit akarsz belőlem kicsalni, te? Azok kellenek. Muszáj sétálva közlekedni.
Ott volt egy döglött ló. Én vagyok a lecsoló. Hálós bomba. Jó, legyen Tamásoló, oké. Úgy fogok kérni a lovat, hogy Tamás. Gyere Tamás! Sziasztok! Tamás, aló. Take it easy. Come on. Menjünk, Paci, gyerünk. Fegyecstű, szia Letti, hello! Air's strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. And the mist. Túléltük! Ja, megszállt a szokás szerinti helye. Takarodjak, azt most mentem meg, érted? Takarodjak, de megmentettem. Elvarázsoltuk. Elvarázsoltuk, úristen. Igen, vége, ami volt, másra vissza nem tér, soha el nem felejtem. Gonoszak ezek a katrollok, ők már csak ilyenek. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If you'd have heard how a man can scream. How he can suffer. Mondd el, mi történt. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took him all. Pillanat. The sun was waning. A nap már alászállt. A szakkönyv vörösre színezte az eget. Gondoltam, hogy a furcsa varangyok nem hallaniuk. De ti is tudjátok olvasni, ott van hozzá a szöveg. Szia Oliver! Szia, szia!
újság, Oliver? Dobjatok egy lájkot, egy feliratkozást, egy kis önpromó, ugyebár szokás szerint. Hendrik screamed. Then he begged. By the end, he could do naught but moan. Ne unatkozzatok addig. És felégették a falut. Az egyetlen túlélője ez az öreg bácsi lesz? Szerintem igen. Igaz, ez nem Forza Horizon, de sajnálom, ez van. Ezek embereket rabolnak, hát... Mi az a falka, a fekete falka? Ilyen pólón volt, aminek a csávónak a feje volt rajta. Jöttem nézni, mert nem tudtam, mit csináljak, és linkelted a csatornát, ezért sajnáltam. Köszi szépen! You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. Viszlát, találjon békét a lelked. Ez a sok nyers hús. De bezártok saját magunkat ide. Ne bénáskodjunk már annyit, kösz. Megvizsgáljuk, mi történt vele. Ezt megkínozták, az fix. De talán valami elkerült a figyelmüket. Need to check his pockets. Trousers are stiff, as if hung out to dry mid-winter. Maybe hid something in his jerkin. Talán elrejtett valamit a... Damn, he's cold as ice. Nothing here. Should check his boots. Blood congealed. Key in his boot. Gotta fit a keyhole. Somewhere nearby, hopefully. Ott lesz. Majd mikor lesz következőleg Forza? Én nem szoktam forzázni, ne arra, hogy... Én nem szoktam forzázni, nekem nem a stílusom. Bocsáss meg, de... itt nem lesz. Valuables left unlocked, on display, almost. Lost his mind, or... Gate-től szokott lenni, igen, ritkán. Hallom, jött a társaságunk. Eltűnt Tamara Stranger, a véres báró leánya. Feltehetően elrabolták. Magas utalom nyomra vezetőnek, vagy aki visszahozza őt. Szerintem nem néztünk meg itt mindent. Ezt megnéztük. De ezt még nem néztük meg, hoppá! Vannak GTS live-ok, azokat vissza tudod nézni. Csak nem tudom mikor lesz, mert ugye ahhoz a embereket is újra kéne. Embereket is meg kell szárazni, meg stb.
Vannak régi jó öreg GTA streamek egyébként. De mit nézzünk még, tehát... Itt is kéne itt keresnünk. Semmin kívül. Egyszer nagyon régen rátaláltam is onnan. Most itt is kéne igazából keresnünk egyébként. Egyszer úgy megláttam őt, aztán... Ezt kerestük! Nem is tudtam. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. Henrik kereskedőnek adta ki magát, milyen érdekes. Bejegyzések az árucikkek között. Okos. Okos volt ez a Henrik csávó, azt kell, hogy mondjam, okos lehetett nagyon. PC-n játszok kontroller nélkül. De egyébként itt a kontrollerem, amit vettem amúgy. Van. Vagyis kaptam, nem vettem, hanem kaptam, bocsánat. Kettő, ez már nem ugyanez. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle, or should I say, illegally appropriated fort. Rögtön kísérletet előben. Akkor ismertem beszélni a báróval. Összecsapásra egy boszorkány személy, a lábok mutat fel és találkozott egy boszorkával. Egy boszorkával? Meg kell találni a boszorkányt, beszélni kell a parasztokkal. Körültekintés ajánlás, megfigyelek, nem tudom ki és miért nyugtalanító jelek. Talán minket is megfigyelnek? Sose lehet tudni. Különös ragyogás az égen. Bajos jel a parasztok szerint. Azt hiszem ez minden. Rájöttek, hogy Henrik Szürit keresi. Az lehet amúgy, ha rájöttek. Igen, ha lesz akkor csak nézői versenyzés lesz szerintem. De azt majd megbeszéljük, jó? Boszorkányvadászat! Na, vadásszuk le a boszorkányokat is. Gyere Tamás a ló! Olyan jól lóg ez a... valamit az oldalunkon, ez a Griff. Azt hiszem nem, sajnos nem. Azt hiszem. Vágtatok, Mó, ez az, nézzétek, hogy vágtat ez a Tamás. Ezt figyeljétek. Hogy vágtat a Tamás. Time to end this.
Megtámadtak, aztán is náluk semmi. Szia, Joe! És milyen pofát vágtatok? A lovacskát. Lovacska, ne menj el, mert megőrlek, ha elmész. Kitépett lap, király Griff párlat. Vizes palack. Szerintem nem volt itt semmi olyan, amit úgy el lehetett volna vinni. Az maradhat. Tudod, ereje. Na jó, menjünk a dolgunkra. A bitrátra az sajnos ilyen. Slow now. Ez sajna ilyen. Majd egy nap előtt is DC-n, ha lesz GTA, mert akkor megpróbálok valamit csinálni. Oké. Ha beköveted a csatornát, meg a leírásban a Facebook linket, akkor fogsz értesülni a live-okról feltétlenül. Vágtas, Tamás, vágtas! Na ezt nem így akartam. Paci, hova mész, te hülye ló? Akarom mondani, Tamás, te hülye! Tud ez ugrani? Tud ez? Akkor menjünk. Akkor jó, köszönöm szépen. Na menjünk tovább. Move it. Menjünk. Halt! Whoa! XD Tamás. Azaz, Tamás, a lófejű Tamás. Depends who's asking. A witcher. Want to talk to him? Yeah. And I want to plow the lovely Queen Cero. Seen this man before. In at the crossroads. You was there not so long ago. Nem hisznek nekem ezek az emberek, halljátok, ezek nem hisznek. It led me here. Gotta talk to the Baron. Ide vezetett az utam. Something arról akarok vele beszélni, hogy te akkor egy idióta vagy. Fine. Lodrin, let him in. If he makes any trouble, well, we outnumber him. Azt se tudja, mire vagyok képes, amúgy Witcher vagyok. Én egy Witcher vagyok, nem tudja, mire vagyok képes. Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Majd én ezt eldöntöm, hogy verekedni fogok-e, vagy sem.
Guard called you a sergeant. You a Temerian soldier? Not your concern, mate. Deserter. Temerian army don't exist no more. So what are you all doing here? Had a choice after the Black Ones thrashed us. Let it lie and try to lead normal lives. Or continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part. We chose the former. And the Baron your commander? Yeah. Commander. Akkor csak gyakorolnak, jó van. Emphysema! Now those were balls. Azok voltak ám, bizony, azok voltak ám. How we danced, how we twirled. Micsoda táncok voltak. Oh! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hey! Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, you've another guest. Look at that. Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about beszélik, ezek mennyire kifinomult népek. Úgy van, csak azt beszélik. Mondjuk ezt, amit ő is hallani akar. Especially the ones about foreigners. De szépek a virágok. Right you are. I know who you are. Believe I also know why you've come. We'll talk inside. Make yourself at home. Where'd I put the bloody vodka? Tovább, hova tettem azt a rohadt, nem tudom micsoda. Ah, there it is. A snifter. Why not? Why not? Miért is nem? A man after my own heart. With Foltest dead and Natalis whereabouts unknown. Bloody hell. Who's a loyal Temerian to drink to these days? Ezek mindig csak kisznek, gyerekek. Ezek mindig csak kisznek. Good enough. To the matter at hand. I'm Philip Strenger. Now the Blobtids round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtids call me the Butcher of Blaviken. I said already. I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen? Lovely place. Swamps, marshes everywhere. Exactly. Amúgy nem csúnya, amúgy nagyon, de most komolyan. Someone loses their way around here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their Sokan daughters. veszítették el szeretteiket itt. Get to the point already. Térjünk rá a tárgyra, mert sose fogunk kijutni innen. So she was here. Alá nem sokkal ezelőtt tűnt fel, kimerült és sebzett volt, és bűzlött, mint az ázott kutya egy hosszú vadászat után. Később megtudtam, hogy a mocsárból jött. Szóval bestet támadt rá az erdőben. Ez fájhatott. Ez fájhatott neki. Ez egy fájdalmas kiruccanás lehetett számára. Amikor játszol, nem félsz hozzá a tárlistád, és nem használsz jeleket. That was close. I must leave this place.
A farkasok nem jutnak át rajtam, a farkasok, azt kell, hogy mondjam. Ó, hátam, szétmegy a hátam. Ki az a kis csaj ott a fa tetején? Bablás a fa tetején? Vagy babfőzelék, bocsánat. A fa tetején. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Are you? Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. Ha egyet indulunk el, biztos, hogy nem fog annyira eltévedni, mint hogyha ketten vannak, tehát logikus. How did you wind up here? Kérdezzem meg, hogy került ide? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail, then I saw a butterfly, and I ran to catch it, and I lost my way. Your father, why did he have you follow the trail of treats? Do you know? Because we had an app to break our fast with. I don't understand. Nem értem. Én se értem amúgy. Spilled all our milk. Your parents A must have szüleid been angry. mérgesek lehettek. Mother said I should be Anya azt mondta, el kéne. Father said we'd do Fenekére no azt good. mondta, semmi Too many haszna nem mouths to lenne, feed amúgy túl anyway. sok az éhesszel. Sending me down the trail of treats. That would solve things. You and your father, when did you leave home? This morning. And did the sun warm your face Szia, or relax. your back? Szia, szia, szép, So we szép must go estét. east. Szép est délutánt. I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. Mehetünk a farkas királynak a falkája. Farkas király. No kings among wolves. A farkasoknak nincs királya. Maximum falka vezérük I van. mean, no. From behind a tree. Igen, vagyis nem, de egy fa mögül hatalmas volt, óriási szánk és hatalmas farkas szörnyen bosszústalanul félelmetes volt. See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Gyere, segítek, elkapjuk őket. Anikó, mit szólsz az őszhajú Tamáshoz? Szőke Tamás? Wolves! Quick, hide! You can come out now. My, you're brave. My father couldn't even do that. Mine could do a lot more. Come. Farkasmáj, növény. Farkasmáj. Look! There's something there. Hogy el van a kislány? Íj, more! Mi történt ezzel? Don't come any closer. Ezt tuti megfenyegették No, és but stay here. megették. I must see something. Amúgy... Hogy vagy kedves relax? Mesélj. Bloodshot, but still moist. He died recently. Lips parted Szája duzzadt, and bloated. kitárult, leharapta a nyelvét. Clear through his tongue. Immense pain before Erős death. fájdalmat érezhetett halála előtt. Melkosja? His chest is crushed.
De betörtek a balra, valószínűleg átszórták a tüdejét. Valami felkapta, hogy hozzávágta a fához. A lábai. Valami letépte a lábát. Nem, lerágta. Stay there and look away. What's this? Jelzik a velő. Marrow's missing. Interesting. Let's see. Hogy csak akkor hiányzik a mája. His liver's gone. Hiányzik a mája, nincs mája az embernek. Meg teljesen rendesen megkötöd a fűzőidet? Összefoglalva, eddig a farkas király nem tündérmese, csak hogy igazából farkasember. Farkasembere fogunk vadászni, gyerekek, ez jó hangzik. Vadászunk farkasembere. Én szerintem vadásszunk rája. Kapjuk el. Wolf King. I've no silver, but I can make a blade oil. Olajat, mint amit magukból sajtolunk? Nem, annál különlegesebb. Kutyafagyú, bolondzsája, farkasmája és fagyöngy. A bestia iszonyatos fájdalmat fog érezni. Szegény bestia. Te nagyon okos vagy, honnan tudsz ilyen dolgokat? Apád tanított rá? Te nagyon okos vagy. Nem az apám, a bácsikám. Vezemir. Na láttad te meg ez a csaj meg ellenkezett az elején, hogy ő már pedig nem akar tanulni. Daglad, de egy disznó itt. Kell legyen valami ember település a közelben. Do parents often send their children out to follow the sweets? Ez is zsája. Nem ez fagyony. Do they return? No. Why would they? They've plenty to eat where the path ends. Fagyony, ez is. This way, through the cave. You lead. Talán erre. All right. I have everything. Jó, megvan minden, most pedig találjunk egy helyet a tábor tűznek, ahol békén felfőzhetem az olajat. Az zolajat. Monsieur Zolaj. What you doing? Greasing my blade. There. See just how effective Uncle Vesemir's formulae are. Amor. Sikeres mentés. Na, hogy ott együtt jutunk ki, akkor miért kell őt így követni amúgy, de mindegy. Kövessük. It's a bit dark. Afraid? Are you? No.
Nem, akkor én sem. Itt lesz a nagy farkas ember. What? The Wolf King, now do you believe me? I do. Hide! Na, mert szétkapjuk a farkas embert. Give him a drubbing. Never seen anything like it. Girl, you can come out now. Come on. Előjöhetsz, te lány! You have bandages at home. Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Ő biztosan segít. Talán még nem jutalmaz, amiért levágtad a farkas embert. Nem vezess az uradhoz. De nem lootoltam ki a farkas embert! Nem lootoltam ki a farkas embert! Fuck! Tudám élni ez a kis csaj, tudám élni. Just who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child. Csak felismerem a saját kölykömet. Lehet, hogy nem a tiéd, de be kell látni, ha hasonlóság kísérteti, azt mondom, mi a helyzet? A jutalommal. So, any chance for that reward? Lefejezlek. You'll not see one fucking copper. Get out before I set my hounds on you. Rádaráztam a kutyáimat, de kedves. So, stew any good? Very, thank you. I'd not eaten in... Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten. And you could do with some sleep. Gretka in the nook behind the hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. Csak nem irigyled. Szia, Atesz, miért kéne irigyelnem őt? Mire gondolsz? Mármint a csajt? Vagy a faszit, hogy ilyen csajjal beszélget? So I ordered my men to watch her and left her to rest. And? A topic for another time. Ezt majd egy másik alkalommal. Take it you won't give me this information for free. Sharp you are. Vág az összed. Kihitte volna, nem? But you see, it so happens my nem, mentél dolgozni? Atesz úr. Akkor ajánlok, találd meg a szeretteimet, és elmondok mindent arról a lányról, mindent, amit tudok. Megkeressük a szeretteit. Mi van, ha nemet mondok? What if I refuse, because I just don't want to? Ha tanácsok leheted, akkor én is csak kezdtem, akkor mi lenne velünk? Itt állnánk mindketten üres kézzel. Mert hogy ő itt vagy, ez az úri hölgy. Ja, igen. Én is megkívánnám tőle azt a levest, nem tudom milyen levest tettek, de megkívánnám tőle én is. God! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. De gyors, hogy ne bámulj, nem nőtt szarvam, tekint egy jó indulatom jelének. Újhold után tűntek el, mintha árnyak ragadták volna el őket. Pontosan úgy, egyik reggel arra ébredtem, hogy nincsenek sehol. I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pore through their belongings. Want me to find them or not? I do. Meg hát. Then let me work. Akkor hogy dolgozni, rendben, de vele tartok, az ajtók amúgy is zárva vannak.
Jó nagy darab faszinak tűnik amúgy a csávó. Na ezt jól megmondtam, családi ügyekbe botlottunk bele. Nem szeretek családi ügyekbe bele kavarodni, de ez most kivételes alkalomnak érzem. Ez most így ilyen. Haven't got a clue. Papa, is that deer's wump on the other side of the wall? You see it there? What's a traffic? Apa, szájval sácsol fel a bal túloldalon. I pity any bastard who's hurt her. I'll flay him alive. Here it is. Damn it! Jammed again. Bed chamber. Tamara's room is there. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as they left it. Nem fosztjuk ki őket. Incense and an old key. What it unlocks? Anise, sandalwood, and something else. Végül is ezek gazdag emberek, ezeket meg lehet lopni, azt mondják. Saffron. Pam-param, pam-pam-param, pam-param. Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. Ezt is megvizsgáljuk. Hát van itt valami gyanús. Mangled bit of candlestick. Someone smashed it against the wall and broke clear into the wardrobe. Getting interesting. Might be more traces of fighting. Gotta look around. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Elnézem, valóban reménykedik a csávónk. Deep nicks. Hit with a heavy object. Deep nicks. Hit with a heavy object. Rest of the candlestick. And wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Herveloos. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. Zárom. Érdekes szituáció. Ez most Joel szórakozik magában?
Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Azt a babát úgy hívják, hogy voodoo baba amúgy, de okés. Nem kötökszünk veled. Pam, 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 pam. Esküszöm, fogyatékos gyerekek. Ez a csáv, ez tuti valami agyhalott lehet amúgy. Na szóval... De lefele nem így jön, hogy felfele, vagy milyen? Lefele nem így jön. De akkor csinálj neki valami... Lehet az, amit még nem láttunk. Friss növények ott a falba. Damn, trail breaks off. Could find something else though. Spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. Done poking around. Ez tényleg bolond ez a csávó. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Old Coot lives csak near a sámám én bolond. And there's a Feketekben cunning lakik, woman in maga egy biba és Midcots, but I össze. know little about her. She's only Csanít a recently arrived. székben. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella. Anna bizalmatlan volt Anna az was wearing idegenekkel és a jövevényekkel. Found a doll in Tamara's room. Tell me about it. Persze, Zsolt, What could possibly ráérek. be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day and she saw the sorceress, Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands. So it is supposed to be Triss. Yeah, I see it now. Eerie. Looks just like her. Doesn't it? Time's taken a bit of a toll, but overall it continues to impress. You got something to fall back on if things don't work out with Nilfgaard. Found signs of a fight in the room. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. Egyre jobb. That night, I was drunk, don't remember a thing. They were gone by the time I awoke. Doubt you were the only ones in the castle. Maybe one of your men heard something? 3 times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing, not a one of them. Valaki bortot önt kell lépcsőfordulóra. Whole landing smells of wine. Tell me anything about that? One of the lads, must be. Lushes, one and all. Give your men air Adtál az embereknek. damn it. Hol a franc lehet, hogy lecsöktetni? Mondtam már, hogy be voltam I állva told you I was az good and ilyen. marinated that night. Was it matter? Stench of wine in plenty of corn around the castle. Ought to have a chat with this feller. Csövetlen Sáma. Figyelmeztetett, nehéz vele beszélni, mondják gyerekkorában egy fejszével megölt az apját, azután nincs rend a fejben, mondják azóta a számokat lát, és a kecskéjével hál. Az igen. Not really interested in Nem this érdekel, hobby. mivel Just szórakoztatjam, wanna ask lehet about csak the az amulet. amuletről akarom kérdezni.
eyes like a cat. You catch mice too. Is ploughing been in there an hour already? Must be strangling a girthy one. Care to give it a try? So, we off to milk some milkmaids? Szívesen, hát akkor mentés. ...43, jó. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok ezen a csodálatos live-on. Aztán majd még majd holnap után, majd valamikor jelentkezünk valamivel szerintem. Addig is további szép napot kívánok mindenkinek. Ágyó, sziasztok!